Én megyek föl, fönt védem a kéket. Nem álltam meg, állj be. Hova? Valahol félúton. Most a kékhez megyünk? Ja. De meg állj be, ide kell már. Így tudjuk megvédeni a kéket, mert megvan az esélye annak, hogy az ellenfél bejön és invédel egyet. Pirosat úgyse fogják belopni, szóval nyugodtan Milát csak menj le. És hát 5 védve az egész csapat együtt mozog a jungle szörnyek körül, mert általában van, vagy invéd van, vagy sajátunkat ütjük be. Hát 5 védve fontos lesz, mert ott mindenkinek együtt kell mozognia. Elkerülve a föltudat, mert tudod most 5-en rámennek 3-ra, akkor valószínűleg meghal mindenki. Itt most fölösleges. A toppos ez szok. Például, hogyha pirossal kezdenek, akkor a toppos vigyáz a kékre. A topposnak akkor az a feladata. Rángat az ideg. Miért? Most magamba le kell nyugodjak, mert nem fog menni a jungle-özés, le kell nyugodjak, és nem arra fókuszálom, hogy jaj, most mi lesz, hogyha elbaszok valamit, Semmi. nem csinálni kell magamtól. Lehozzuk a meccset, készást. Látod, ezért mondtam, hogy ott figyelni kell. Megkarcoltam egy kicsit. Beelőttél szépet. Nem? Arra kell fókuszálni, aki... Na. Lecsezd el a smite-ot rá. Hogy úgy. Poti szépen lassan fel magad. Menj tovább. Másodjára melyiket rakjam ki a ráugrást? Amelyiket akarod. Megesszem, akár itt beszarok. Aki megteheti. Na de kérem. Hoppá, gondoltam. Bocska már. Amit nem voltam el 100%-ig biztos, hogy elment, mert nem merek menni a bokorba megnézni, mert ketten vannak. Adj neki bozon? Ne, adjad. Ennek adj. Megmenti a passzívja. Túl nagy a CD-m, a büdös kurva faszba. Nézz oda, nézd. Vicces, bazd meg, hogy ilyen köcsög passzívok vannak. Megyek pirosra, aztán meg megyek gankelni, ahova kell. Ő van. Fönt bírom, mert Darius van csak egyedül. Milyen volt Kemal ez a gank midre? Ez jó volt. Faszopó Atrox. Haha, dehogy tudjuk. Kurva anyád. Deathflash flashbe. Megyek midre Kemal, addig tartom a lénedet. Szerintem jungle-özte csak. Ne tartsam a léned, mert fel fog farmolni. Nem, jungle-öz, itt van, ez is, öld meg. Nem hiszem, hogy ennyire közel kerül. Ne figyeljétek a botot, bazd meg. Csak okosan. Cipőt miért ajánlotok? Ezért Magic Resistance... Nem? Vagy a armorosat? Rendben. Azért Magic Resistance könnyebb szerezni, mint armort. Fönt eltűnt mindkettő.
Becsükben Gangbangelnek a bokorba kettőn. A Darius itt van. Atrox nem tudom, hogy hol van. Visszamegyek, kiveszem a lámpás alapját. Atrox nem tudom, hogy hol van. Oké. Jó batos, lehetem megutaztam enchantőzni, nem tudom. 4-es szintű vagyok, tartom azért a szinteteket. Tudom. Itt nem is annyira nehéz junglezni Skinzalval, csak még a genkeket kell szoknom majd. Föl lassan jöhetsz. Csak várj, mert egy kicsit behúzzak egy kicsit nagyobb szintet. Ötös vagyok, Csabi, menjek. Várják, és fölpotizom magát, hogy meghallja, de ahogy lassan jöhetsz. Jó, akkor elindulok. Te nem jöhetsz akár is. Megyek is. Atrox nem tudom még mindig, hogy hol van. Maradj a bokorba, kicsavom. Jöhetsz. Már megint be. Hagyjam neked a killt? Nyugodtan megölheted, ha mindegy. Jó gank volt? Tökéletes. Fasza. Le nem ártana, úgy látszik egy kis genkecske. Menj le segíteni, a lent állnak szarul, és hadd meg neki az ölést. Megyek le. Hoppá, Szóval pingelek, hogy megyek oda. itt egy Atrox. Megyek le Milán, úgyhogy figyeljetek, segítek meg. Atrox fogta magát, azt elmegy jungle-özni. Ajj, az fasza. Ah, most toltak be egy wardot, aha. Ez szopás. Kerülje, tudod merre? Menj oda abba a bokorba, hoppá. Köszi. Ja, de azért kicsit veszélyes volt ez. Akkor vigyázz már. Írtam ezt. Bírsz felekem áll. Ha megyek, mert ott van Atrox is. Kurva, nézz oda! Atroxot szedbe. Menj. Figyeld, és túléri Darius, fasztok a kurva Darius! Írtam ezt. Valaki nyírja. Nem, hát akkor pusolom a lényt, aztán úgyis vissza kell mennem. Ezt benézted. Aha. Ja, csak nehogy te benézd. Most tartani kell viszont a lényt. És tarts, és szól, hogy elindult tehát fölfele. Mindig gyorsan akarám vissza. Darius szerintem Biztos, meg Atrox is visszament a kezdőhelyre, Igen. szóval. A Kalit nem látom, mert lehet, hogy Turethoz visszament, de nem látom, úgyhogy figyelj. Azért pingelek, lehet, hogy a Turet mögött van, csak így, hogy farmolok, tudod, nem látom, hogy hol van. Aha, mondtam. Azért szóltam. Jó, hát. Amire ad helyek. Hát én... Fönt, Kemál, menj fönt, védd meg a tornyot. Megyek én is, mindjárt csak beölöm ezeket a szarokat. Nem kell igazából, vagy hát jöhetsz, ahogy gondolod. Megyek. Egy ulti lenne. Tudom. Csak elfutott.
Túléltem, már nem is érdemes oda menni. Na, igazából te középre se kell védened, be egy jungle lesz tovább. Megpróbálom úgy beszedni a kéket, hogy nem tolok el rá smite-ot. Hát figyelj, smite-ed azért van, hogy beszed ezeket a szarokat. Hát végül is nem kellett, mert nézd meg mennyi HP-n megmaradt Csabi. Ahogy gondolod. Megyek gankelni, Viszont ha sikerül. Föl gyere, Darius-nak adj van élete, és cseszik vissza nekem, még van, még exhaustom. De várj meg, amíg látom, még el tudom csalogatni, mert lehet beáll a bokorba, azt addig várogat. Jó, addig ide jövök. Nem tudom, hogy vette smite-ot, vagy smite-ot. Itt van. Jó, oké, akkor megyek. Várj. Ugorj rá, úgy. Jó, elfut, hagyd a fenébe, nem ér annyit. De ő volt a gangben, benne van mindig az, hogy van izéja teleportja, vagy izéja flash-e, érted? Legalább kicsit gyűjtök XP-t. Ne gyűjtsél, menj farmolj tovább. Mindjárt, mert én meg le fogok maradni szintbe. Érd már... Ha vagy még 6-os szintű, akkor menj le Milán. Atrox megint. Atrox az junglezik. Na mit? Mondtam én, junglezik. Mindjárt megyek, Csabi. Nem kell. Nem kell? Igazából azt nem simán összehozhatnak egy double kill-t. Ám mondjuk nem, már azért sebez Darius is. Atrox is, de tök fölösleges. Megyek Kemához gankelni. Én Kemához. Próbáljátok meg elkapni akarni, nem szabad fitelődnie, mert elég geci karakter. Ha nem tudsz középen gankelni, akkor menj le. Gyere! Ott van, hátul a gömbbe. Látszott, hogy hol csapott bele a villám. Miért nem néztétek? Hát én futottam már, nem buktam. Mert fönt teszesz. Pedig figyelj középen. Föntre eltűntek. Atrox itt van, akkor Darius visszament. Én is visszamegyek. Azt kell már vágott, hogy Frozen menetnek megváltoztatták a izét, másból kell kiszedni most már. Ja. Én most egy kajak ma vettem észre. Jó, megyek. Hajaj, nem szedik be a tornyot, mire fölérek. Jó, fönt, bajba leszek. Észrevett a kis buzi. Köcsög. Ja, megölted, akkor vigyázz, mert föntről eltűnt Atrox. Jó, van, most már visszamegyek vásárolni, mert majdnem 2000-en van. Meg tudom venni a lámpást is. El van. Megyek, most már kitakarítom a Darius dzsungelt. eltűnt, kell már figyelj. Oké. Most amíg tudom, kitakarítom a dzsungelt. Nehogy a pofádba demalsziázom. Vagy mit csinál. Kiszedem a pirosat, meg mindent, aztán megyek botra. Szóval Atrox, itt van Darius is. Ja, Darius betartott.
Megyek már mindjárt a bazza Kemal, meg. figyelj. Hova? Föl. Oké. Lehetünk Darius, meg Atrox is. Atrox itt van, akkor Darius ment el. Ügyes vagy. Az baj, hogy véletlenben csoltam Trindle elől a killt. Nem, Tudod, love is volt, azt nem akartam, hogy meghaljon. nem baj. Nem volt szándékos. Az csak jó, hogyha felfidelik a skinzeót, mint jungle-ös, nem? Jó, van, legalább tudjátok szedni a turretet, ez szép gank volt, megdicsérem magamat. Ügyes vagy. Kemal kell gank, vagy bírsz vele? De följöhetsz védeni a tornyot, vissza kéne mennem Tromére. Jó, jó. De Megyek. már még nincs annyi pénzem, azt meg megvárom. Addig még kiölöm addig a farkasokat akkor. Darius mindig nincsen itt. Meg utána kiszedem a kéket gyorsan, nem baj, mert manázódok kifele. Engem nem zavar. Addig bírod tartani, nem? Persze, én el leszek itt. Atrox az nem fog megölni. Mert van passzívja, de véletlenül megoldom. Túléltem, bazd meg 40 HP-val. Ügyes vagy. Képzeld el, Csabi, már nem is kezd majd ott használnom a szörnyekre. Ezt tartogasd a sárkánynak, de egy sárkány tölhetsz majd. Megyek Majd. már, van piros buff kék. Hát még ne öld, majd. Mert szerintem Valdóban van, sőt biztos. Tudom. Atrox még ott van? Elment. Ó. Mi legyen a következő build? Van már egy lámpásom, egy armoros cipőm. Frozen Mallet. Frozen mallet. Akkor Meg egy Black Cleaver. melyikkel kezdjek? Kivegyem a Black Cleaver alapját, a The Baltizert? Aha. Darius az elment junglezni. Hát basszus 8 szinten persze, hogy már jó junglezni. Úgy látom, jó, keményen osztott Kemal. Nem egyszerű, szóval rárakott szegénytőt középen. Hát, Csak egy picit. nagyjából. Atroxot beszedhetjük, Feri. Jó, Várj, még lehet, hogy visszamenj. Nem, megpróbálja beütni a tornyomat. megyek gyors, kitakarítom ezt a szellemet, aztán megyek. Phantom Dancert majd vegyek? Nem tudom. Nagyon rég nem játszottam Sinzóval már. Megyek, Csabi. Nem kellett volna megjönnöd, Tudom. mert igazából el voltam én vele. Majd úgy csinálom, mint hogy elmennék, azt itt állok a bokorba. Darius fog jönni, szóval lassan, szóval maradhatsz igazából. Aha, itt van Darius, gyere! Fókusz Darius! Öld meg! Feltenni a passzívja. Jó, hát mindegy. Elugrik, hagyjad. Legalább Atrox passzívja kinyírva, vagy kízélva. Ráugorjak Dariusra? Anyag vagy. 115 armorral bemerem tankolni, vagy ne? Ne, mert Atrox felkúr, magához ránt, földes CC-be leszel. Jön Sivir is. Aha, akkor gyere vissza. Hát ez nagyon megindulnának. Mi a? Kéne egy kis help. Nem? Visszamentek.
Megyek, Kemal, segítek. Ha ott van meg ez a gyökér. Mindegy, vagy Feri, bussoljunk, próbáljuk beütni a tornyot. Vagy legalábbis lesebezni annyira, hogy érdemes legyen elmessek innen. Szerintem beütjük Skinzone nagy turetölő, bár ettől nem hiszem, bár... Hova menni? Aha, gyere vissza. Itt van Tetve Szivir. Hoppa, Kemal, what the heck? Man. Jöttem segíteni, de ti gyávák vagytok. Én gyáva vagyok, bevallom neked. Én meg egy köcsög. A kurva anyád visszaránt. Darius akarod legyőzni, ha nem szégyeled magad. Hát kösz, hogyha nincsenek kettőnek, és már megölöm. Hát neked, elmondom neked, Darius szólóztad, hogy a Garen, ne simán. Csak kell egy trumér, és talán meg semmit nem tud csinálni. Mire fejeztek ki a passzívját, addigra többet sebzek bele, mint amit ő sem vesz belém. Szépen beütöttem azért a tornyot, Csabi. Ja. Bocs, hogy meghaltam, nem tudtam mit csinálni. Semmi gond. Nem tudtam farmolni torony mellett, basszus. Megyek. Be kéne szedni a sárkányt. Ja. Gyertek, nekem van smite. Van smite-od, akkor gyors szedjük be. Gyerünk. Aha. Itt Notrox is. Gyors szedjük be, miért ide Nem baj, megöltem. Dehogy baj. Smite-ot tartokos akkor, amikor annyi élete lesz, amennyit sebez. Főle most. Úgy. Jó, középre. Leszedni a hurkafejűt. Majd is el fog futni, szóval lényegtelen. Ajaj. A tornyom. Nem tudom, veszedik a miniának. Hova tinni ide? Most miért nincs ez egy ulti? Hol van ez ilyenkor, Kemal? Mondd meg. Megyek midre. Kettes pont nem szedik be, beszarok. De! Erre hagyjanak meg. Fucking minion. Itt láttam valahol a köcsög. Vigyázz, Csabi, mert erre láttam izét. Kicsodát. Akalit itt is van valahol, ahova pingeltem. Van. Adjak én oda középre, nem kellek, oda látom én azt. Nincs mana. Motherfucker! Most már nyugodtan eladhatom amúgy a jungle-ös buildet. Hogy gondolod? Szerintem semmi értem, hogy megmaradjon, nem Csabi most már. Nem, még hagyd, mert még jó lesz, mert ad lifesteal-t. Ne add el, mert pénzkiesés. Ja. Azt szedem a pirosat, jó? Nem szedem be a pirosat. Hogy röhög?
Kicsit felfideltek. Azt akarja riportolni szegény szerencsétlent. Megyek le, nem kell tűnre megy. Mi ez a stat, bazd meg? Nem játszottam 2 éve Viktorral, 10-2, érted? Jó, tudjuk-e már próbálni minden. Kicsit vegyél vissza, nem ám? Ó, az meg is kecske. De hát már se jungle, se semmi, nagyon prók vagyunk. Hihetet. Szedd magad összefele. Én milyen vagyok? Jó vagy. Izgultál minden, aztán jól csinálod a dolgokat. Mondom, ez csapatfüggő, mert például, hogyha ilyen radnókkal nem biztos figyeljenek a pingelésre, meg mindig pingely miatt mész valahol genken, meg kell támadni. Azért pingelsz, hogy te szép célkereszt. Először melyiket vegyem inkább, a Black River-t vagy a Frozen-t? Nem tudom, ahogy érzed. Vissza. Kevesen vagytok ott, ugye nem? Óha. Kellett egy ulti rám. Azzal későn értem oda. Csabi, azért jó bírtam, nem? Ja. Ki tudom venni most már a Frozen-t, vagyis nem. Mi a faszom? Nem, még kell 300 paint. Paint, Csabi, érted? Paint. Csabi, ne haragudj, ez a te hibád, hát nem el. Van, visszajött akarjuk. De attól függetlenül még üthetjük. A hülye gyerek nem ultizotta. Én most töltök egy cigit. Menjek, Csabi? Menjek, Csabi. Hát, még nem fognak leszedni egy hamar. Mert I am fucking tank. Aztán visszamegyek. Viktor jó jungle-ös. Persze. Hogy a fenébe? A még van Feri, a végefele már, nem végefele, egy early game-be, nem early game-be, középjátékban az a lényeg, hogy a izért meg szokták hagyni. Pirosat a AD-kerénynek. Tényleg Kemal, te kaptál kék buffot? Nem. Miért nem szóltál, hogy kell neked kék? Szóljál! Nekem soha nem kell. De hogy nem? Csórjuk el az ő kéküket, hogyha van. Szerintem nincs. De itt ütik a kéküket. Csorjuk be. Mármint egy Kemalnak. Bocs, becsortam a kéket, mármint hogy a kill-lel. Ja, Ne haragudj, Kemal. nem haragszom. Bocsáss meg nekem. Baszhatok meg KSL-ek. Akkor Hát én nem akarok KSL-ni. Ez egy undorító dolog, bár teamworknek mondanám, de nem az. Bár van mellett 7 killem mellett 10 assist is, szóval. majdnem megszedett a torony, esküszöm, mindjárt sírok. Nem jöttök, én betankolom, valaki jöjjön már ütni. Nem kell. Hol tankolod, volt van Atrox? Tényleg. Húzzuk el a meccset. Ja. Na mi van veled? Miért vagy ilyen nyugtalan? Nincsen nincsen gond. Mi folyik volt? Minden megint azt hiszik Pró, meg minden, aztán... Úristen, mit sebeztem Szivirre. Aj, basszus, milyen sebzést kaptam Midieltől, hallod?
Nézd már, mi ez te! Micsoda? Most már van értelme még Csabi szerinted a jungle takarítani? Persze, hát addig is fejlőtt. Valakinek kell piros? És Léna nem nagyon tudsz pusolni. De valaki fölmelt, Mirán, te kiszinti vagy, menj föl, védd meg a tornyomat. És kell az Csabi, neked piros nem kell? De majd a lassítás miatt annyiba úgyis én megyek előre tankolni. Jó van, Neked van frozen meretet fölösleges. Ja, meghagyom nektek. Mirán, te meg pusolja a divat fenn, de óvatosan, jó? Meg Feri, meg mehetsz középen, elbeszedik a tornyod. A minionok. És? Micsoda? Micsoda? Középen a torony. Ja. Csak közben beszedtem a kis szellemeket. 108 farm. Jó az. Ajjajjaj, gyerekek. Hát ott talán kis bajok lesznek. Hát, van ghostom, szóval. De milyen hatos ez a ghost? Nem is gondolná az ember. És egyszerűen Igen. elflash szakadni ugyanúgy utolér. A ghosttal megszaladsz egy jó ideig. Hát azért... Figyelj! Nem tudod megölni, Milán, nem vagy fitbe. Én meg visszalejsztilelem magam, mert... Még jó, hogy nem adtam el a lámpást. Csabi, okos ember vagyok veled együtt, már mint a te ötleted volt, hogy ne adjuk el a lámpást. Na persze, ez jó lesz még, ez baronozáshoz is jó lámpa, hallod? Hogyne. Gondolj bele, a baromból is 300 magic damage-eket fog okozni. Milyen hasznos ez a kis lámpás? Megvilágítja az utat. Így van. Az a trind, amit sebez, úristen. Yes. Úgyhogy lőtt a torony, ennyi életem tűnt el, úgyhogy folyamatosan ez a szarrágó. Imádom Garen, olyan OP kis fos. Baronozzunk? Na, itt a kis hasznos lámpás. Megvilágítja nekünk a baront, kiégeti a szívét. Rakj egy wardot ide, Milán. Vagy valaki. Feri, ne a lámpával rakj egy wardot. Hova? Oda, villogtattam, oda rakj egy wardot. Oké. Lássuk, hogy jön az ellenfél. Ha még a bokorba kellett volna, de így is jó. Hasznos ez a kis lámpás, mit tagadás. Ahogy a fenében-e? Nem is gondolna az ember, milyen hasznos ez a kis lámpás. Van 4200 életem. Mi a halál? Na Csabi, megvettem a Black Cleaver-t, utána jött egy Phantom Dancer. Aha. Fú, Csabi, én most képes vagyok egy pentakérre is. Képessé tenni valakit. Na, annyi középre képes vagyok. Megengeditek, hogy bepentázzak? Én nem. Én megengedem, de Életem Én rá fogja jungle-ösre. vinni. Majd adok én neki. Megvárom, még lesebzi, ulti, szia.
Te, túl nagy a csönd. Hol voltak ezek? Mi csinálsz? Te basszus! Ha te nem tudod, akkor én mit mondjak erről? No. Megyek mindjárt. Az meg Csabi, itt vagyok mögötted. Megnyert. Tessék, ennyi, kitakkoltam itt a félvilágot. Ugye, hogy pattog fel az életem, Kemal. 34, 34, 34. Lehetsz. Milyen hírt regedet van. Az van, Gec. Az komoly. El lett baszva